Medve támadt pásztorra a Radnai-Havasokban. A kisjuvai férfit súlyos sérülésekkel helikopterrel szállították a marosvásárhelyi idegsebészetre. Soha nem hallottak hasonló esetről a környéken. Medveit még nem támadott meg senkit, mondja a kisjuvai polgármester és helyettese, miután a 43 éves helybéli pásztort és juhait egy pataknál medvetámadás érte. Egy erdőrészen ment át, amikor a medve rátámadt és megskalpolta. Felhívta a sürgősségi számot, majd szerencsére a feleségét is, aki egy szomszéddal felment a hegyre és lehozta a férfit egy olyan helyre, ahova a mentőautó is el tudott érni, mivel arrafele nincsenek utak, mondja a polgármester. A helybéliek szerint mindig is voltak medvék a környező hegyekben, de nagyon ritkán támadtak emberre. Évekkel ezelőtt történt, hogy egy medve megtámadott egy embert Mária völgyben, Radnán túl, de ő túlélte, mondja ez a helybéli. A megtámadott pásztort Ilie Olájét egy ideg- és plastikai sebészekből álló orvoscsoport műtötte meg Marosvásárhelyen, jelenleg az intenzív osztályon fekszik. A páciens állapota sajnos nagyon súlyos, a holnapi nap döntő fontosságú lesz. Ha kissé javul az állapota, további műtétekre lesz szüksége, mondja a Marosvásárhelyi kórház szóvivője. Besztercen-Aszód megyében fél év leforgása alatt ez a második medvetámadás. Tavaly ősszel egy 20 éves pásztornak tépte le ballábát a medve. Az emberre támadó medvéket az esetek többségében kilövik. Ez történt tavaly szeptemberben a Hargita megyei Csikdán falván is azzal a vadállattal, amely 2 hét leforgása alatt 3 embert támadt.